Négyen vehettek át idén elismerést a Magyar Kultúra Napján. Erről is szó lesz bővebben a mai híradóban, de most nézzük további híreinket röviden. Borisek Ferenc beszélt életéről és alkotásairól a Csemői Iskola diákjainak. Átadta Cegléd a stafétát a pécsi Gandhi Gimnáziumnak. És a korábbiaknál is jobban figyelnek a gyerekek biztonságára buszos kirándulásoknál. Ez itt a Redo Keddeste, itt a Ceglédi Városi Televízióban. Jó estét kívánok! A Ceglédi Erkel Ferenc Alapfokú Művészeti Iskola tanára, Fazeka Zsuzsanna, a klub televízió alapítói és vezetői, Süveges Andrásné és Süveges András, valamint a Művelődési Központ egykori művelődés szervezője, Terstyánszkiné Nyíri Margit vette át idén a Cegléd város kultúrájáért elismerést. A kitüntetéseket a Magyar Kultúra Napja alkalmából tartott ünnepségen adták át. A rendezvényen köszöntötték Soltészné Lédeci Juditot is, aki hétvégén vehette át a Kóta életműdíját, és Békés Mihályt is, akit a magyar kultúra lovagjává avattak szombaton. Himnuszunk születésének napját legújabb kori történelmünk avatta a Magyar Kultúra Napjává. Az évfordulóval kapcsolatos megemlékezések alkalmat adnak arra, hogy kiemelt figyelmet szenteljünk évezredes, gazdag hagyományainknak, gyökereinknek, nemzeti tudatunk erősítésének, felmutassuk és továbbadjuk a múltunkat idéző tárgyi és szellemi értékeinket. Így kezdte ünnepi köszöntőjét Takács László polgármester. Nemzeti fennmaradásunk igénye, a nemzet élni akarása tetten érhető történelmünkben, kultúránkban. Jelzi, hogy összetartozunk. Sok millióan itt a Kárpát-medencében, vagy akár szerte a nagyvilágban élők, azok, akik már csupán az emlékeinkben léteznek a Földön, és azok is, akik csak ezután születnek erre a világra. Mi magyarok egy közösségnek, egy nemzetnek vagyunk a büszke tagjai. Bárki bármit is mond, most is úgy mutatkozunk Európa sokszínű világában a magunk színével, mint már államalapításunk idején is tettük. A polgármester kiemelte, az külön nagy öröm, hogy a város kulturális színterei végre megújulhatnak. Ünnepi beszédet Földi László országgyűlési képviselő mondott. Úgy fogalmazott, a kultúra az, ami összeköt bennünket, ami közösségé kovácsolja az egy helyen élőket. Normák, értékek és szokások hatalmas rendszere, amelyet nem kell minden nap megkérdőjelezni, és minden másnap újra megalkotni, hiszen a lényege éppen az, hogy időt álló. A magyar kultúra eresztékei recsegnek, ropognak, így fogalmazott Földi László. Bontjuk belülről, amikor nem úgy szólunk a másikhoz, ahogyan szeretnénk, hogy hozzánk szóljanak. És bontják kívülről, amikor idegen vallású, idegen kultúrájú, ismeretlen szándékú és beilleszkedni képtelen embereket tömegesen, erőszakkal közénk akarnak telepíteni. Az ünnepi beszédek után adták át a Cegléd város kultúrájáért elismeréseket. Idén a Ceglédi Erkel Ferenc Alapfokú Művészeti Iskola zongora korrepetíció szakos tanára, Fazeka Zsuzsanna. A klub televízió alapítói és vezetői Süveges Andrásné és Süveges András, valamint a Művelődési Központ egykori művelődés szervezője Terstyánszkiné Nyíri Margit vehette át a Cegléd város kultúrájáért elismerést. A rendezvényen köszöntötték Soltészné Lédeci Juditot is, aki hétvégén vehette át a Kóta életműdíját, és Békés Mihályt is, akit magyar kultúra lovagjává avattak szombaton. Az elismerések és köszöntések után elsőként az Erkel Ferenc Zeneiskola növendékei mutatták be ünnepi műsorukat. Vagy Marosszéki Tamás köszöntötte az ünneplőket és kitüntetetteket verscsokorral. Itthon maradok én. Károgva és sötéten, mint téli varjú a száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok. De itthon maradok. Az ünnepségről hosszabb összefoglalót is láthatnak hamarosan, kulturális magazinunk következő adásában.
A Király Zsiga díjas fafaragó Orisek Ferenc beszélt életéről és alkotásairól a Csemői Iskola diákjainak. A népművészet mesterét a Magyar Kultúra Napja alkalmából hívták meg az intézménybe. A Ladányi Mihály Általános Iskolában egyébként több alkotása is díszíti a falakat. Vésők, élezők, kések. Orisek Ferenc minden fontosabb eszközt magával vitt a Csemői Ladányi Mihály Általános Iskolába. A fafaragó mestert azért hívták meg az intézménybe, hogy a gyerekek megismerkedjenek életével és alkotásaival. Ezt a jeles napot összekötjük a mi jubileumi évünk sorozatával, ugyanis idén 40 éves az iskolánk, és jeles mestereket hívtunk meg eddig az adventi időszakban, akik bemutatták a szakmájukat. És ez a két esemény úgy kapcsolódik össze, hogy Feri bácsi egyben egy jeles szakmabeli is, és a Magyar Kultúra Napja alkalmából egy jeles alkotó és fafaragó művész. Az intézményben két terem falait is alkotásai díszítik. Híres írókról, költőkről és matematikusokról, valamint fizikusokról készített plakettjei láthatóak az iskolában. A beszélgetős délutánon a gyerekek érdeklődve figyelték a fafaragó mestert, miközben életéről és első alkotásáról mesélt. A szüleim mesélték, hogy volt egy bátyám, amíg csecsemőkorában meghalt, Sándorkának hívták. És elhatároztam, hogy a Sándorkának csinálok egy síremléket. A temetőbe már akkor divatja volt ezeknek a márvány szobroknak, meg ilyen kereszteknek, nem csak fából voltak. És volt olyan, hogy volt egy kis barokkos kereszt, és a közepébe egy ilyen lehajtott fejű Krisztus. Az megtetszett. Egyetlen vésővel, és úgy találtam vala egy olyan pici kis kalapácszerű, de az egyik fele hegyes volt, a másik éles. Ezzel csináltam. Nemrég unokájával járt a temetőben, és még mindig ott van első alkotása, a síremlék. De beszélt a különböző fák rajzolatáról is. Amíg a dombolfaragásnál előny a rajzolat, addig a szoborfaragásnál hátrány elviszi a figurát. Hát ha gyerekeknek mutatom, hogy ezen például itt felőlem látszanak a rajzok, mert diófa. A Király Zsiga díjas fafaragó 1937-ben született Pázmándon. Rajzolási készsége hamar megmutatkozott. Faipari technikumban tanult, majd Brassóban a Faipari Egyetemen faipari mérnök végzettséget szerzett. Szabad idejében kezdett szoborfaragással foglalkozni. Szobraiban megjelennek falusi gyermekkorának szereplői, emberek, állatok, különböző tevékenységek. Tudását pedig mindig szívesen adja át a fiataloknak. Majd ha mentek a múzeumba, ott van egy pázmádi menyeske. Átadta Cegléd a stafétát a pécsi Gandhi gimnáziumnak. Idén ugyanis a Baranya megyei székely intézmény adott otthont az Együtt Szavala Nemzet központi rendezvényének. A Magyar Kultúra Napján több száz diák együtt mondta a himnuszt és József Attila Tiszta Szívvel című versét. Tavaly a ceglédi református nagy templomban tartották az országos ünnepséget. A Magyar Kultúra Napján idén is több száz diák mondott verset közösen. Az Együtt Szaval a Nemzet programot, amelyről a Magyar Televízió is mindig közvetít, tavaly Cegléden tartották. A református nagy templomban Jordán Tamás vezényletével hangzott el a himnusz. Idén a pécsi Gandhi Gimnázium Európa első roma nemzetiségi középiskolája adott otthont az országos, sőt határon túli rendezvénynek. Cegléd részéről a Kossuth Lajos Gimnázium igazgatója Gulyás Zoltán adta át a stafétát a pécsieknek. A nemzeti összetartozást erősítő kultúranapi program fókuszában ebben az esztendőben a nemzetiségek álltak. A közös szavalatot idén is Jordán Tamás színművész, színházigazgató vezényelte, több száz diák zengte a verseket. A középiskolások a himnusz első versszakát Isten, áld meg a magyart! Tóth Krisztina Hála változat és Sarkadi Sándor Zeneszó zeng című versét mondták el. Idén meglepetésként a Gandhi Gimnázium tanulói József Attila Tiszta Szívvel című versét is elszavalták magyarul, majd beás és lovári nyelven is.
Fóris Zoltán főszervező, a Nemzeti Kreatív Intézet igazgatója a szavalás előtt a kezdeményezés történetét elevenítette fel. Arról beszélt, hogy a program célja a magyar kultúra népszerűsítése és a magyar közösségek összekapcsolása szerte a világon. Jordán Tamás köszöntőjében arról szólt, hogy minden ilyen esemény rácáfol arra a negatív és rossz hiszemű hiedelemre, amely szerint a mai fiatalokat már nem érdekli a költészet. Az Együtt Szaval a Nemzet programjában több százezren vettek részt idén is. Minden határon inneni és túli iskolához összesen 3860 intézményhez juttatták el a felhívást. A szavaláshoz a televízión, az interneten és rádión keresztül is lehetett csatlakozni. Megbűnhötte már a nép a múltat, s jövendőt. A korábbiaknál is jobban figyelnek a gyerekek biztonságára buszos kirándulásoknál a ceglédi iskolák. Szükség van is erre, hiszen az egész országot megrázta a pontosan egy évvel ezelőtti veronai busz tragédia, amelyben a Szinyei Merse Pál gimnázium 16 diákja és egy tanára vesztette életét. Rájuk emlékeztek ezen a hétvégén az áldozatok rokonai, ismerősei és diáktársai. Egy évvel ezelőtt történt a veronai busz tragédia. A szörnyű balesetben 17-en vesztették életüket, köztük 11 gyerek. Fél évvel később Cegléd határában történt súlyos baleset. Egy munkásokat szállító busz borult fel a 311-es és a 4-es főút találkozásánál. Ketten súlyos, 14-en pedig könnyebb sérülést szenvedtek. A történtek után Balogh Zoltán, az emberi erőforrások minisztere szigorította az iskolai kirándulások szabályain. Ennek részleteiről Gulyás Zoltán, a ceglédi Kossuth Lajos gimnázium igazgatója beszélt. A tragédiának a következtében jogszabályváltozás következett be. Igazából három fő követelmény jelent meg. Egyik, hogy a műszaki állapotára sokkal jobban kell figyelni most már a buszoknak, például 13 évnél idősebb gépjárművekkel nem lehet átlépni a határokat. A másik, hogy a sofőröknek egészségi alkalmassági vizsgán erről szóló igazolással kell rendelkezniük, illetve természetes módon az éjszakai utazást megtiltották, kivételes eseteket eltekintve, például 23 óra és 4 óra között, hajnali 4 között nem lehet menni, tehát meg kell állni és egy szálláson pihenni kell tulajdonképpen a buszvezetőnek is. Az igazgató azt mondja, minden szabályt betartanak, mert a gyerekek biztonsága a legfontosabb. Betartjuk ezeket a szabályokat. Igazából a gimi, eddig is, azt gondolom, a ceglédi középiskolák eddig is jó helyzetben voltak. Tehát itt azok a vállalkozók, akikkel már évek óta kapcsolatunk van, azok komoly buszparkkal rendelkeznek. Évek óta megyünk velük, és se a buszvezetőkre, se a buszok állapotára panaszunk nem volt. Ők is figyelnek rá, hiszen az ő érdekük, hogy megtartsák a fizetőképes keresletet, és mindig változtattak. Jobb buszokkal utazunk az évek folyamán, és a sofőreik is jók, azt gondolom. Persze vannak, előre be nem kalkulálható, gyarlóságból eredő balesetek is. Ilyen lehetett a veronai tragédia is. A szakértők szerint ugyanis a busz közepén lévő póttartály robbanhatott fel az ütközés során. Ez hajmeresztő egyébként, hogy egy póttartályt betenni csak azért, hogy olcsóbban tankoljon nem tudom hány forinttal. Ez alapvetően azt gondolom bizalmi kérdés volt eddig, most meg már jogi kapcsolat is. Tehát nagyon sokat kockáztat a vállalkozó, hogyha ezeket a szabályokat megsérti. Mindig szeretünk olyanokkal kapcsolatba kerülni, akiknek mondjuk a gyermeke gimnazista, vagy volt gimnazista. Ez azt jelenti, hogy jobban ismer bennünket a vállalkozó, mi pedig jobban ismerjük őt, más oldalról is ismerjük. A korrekt kapcsolat a mi partnereinkkel megvan. Itt nincs póttartály, itt mindig pihenőidő van. Az országos rendőrfőkapitányság szerint két hónap múlva befejeződik a veronai busztragédia miatti nyomozás. Tájképek, portrék, de különböző faplasztikák is láthatók az Artem galériában. Bogdán Márta festőművész alkotásaiból nyílt kiállítás. A tárlatot Rónai Gábor művésztanár nyitotta meg, aki csendes, szemlélődő természetűnek jellemezte a festőművészt. Újabb ceglédi festőművész mutatta be alkotásait az Artem galériában. Bogdán Márta már régóta készen állt egy önálló kiállításra, mondta köszöntőbeszédében Rónai Gábor művésztanár. A vizuális tanszékről nem csak jó élményeket hozott magával. Lehet, hogy ez az egyik magyarázata a némileg késett bemutatkozásnak. Itt van két fia, akiket felnevelt, miközben bűbútorasztalos mester férje számára faragványokat készített. Ez a tudás itt is megmutatkozik.
A nő életének periódusai című szoborsorozat látható itt. Egységesek és mégis egyediek ezek a fa plasztikák. Néhányat kubizáló formateremtés, másokat az expresszív kifejezés, és egyet-egyet a finom nőiesség szolgálatába állított. Néhányat a kubizáló formateremtés, másokat az expresszív kifejezés, és egyet-egyet a finom nőiesség jellemez. A famunkákat akár kopjafának is nézhetnénk, de nem szomorúságuk miatt, hanem a biztos népművészeti tudással ábrázoló attitűd miatt, fogalmazott a művésztanár. Amilyen biztosan mozog a fafaragás területén, olyan sokáig kereste alkotói módszerét és képi világát a sík felületen. Erről tanúskodnak a portré tanulmányai és ritmus kísérletei, melyek közül talán a zenei ihletésű képeit, illetve a valós időben készült muzikális illusztrációit emelném ki. De alkotásai között láthatók nyári városi hangulatfestmények és tájképek is, melyek többszöri át- és ráfestéssel új jelentésekkel gazdagodtak. Hasonlóan van ez a fa variációk esetében is. Ellenben a csúcsíves szériában inkább a fegyelmezett megszerkesztettség zabolázza az érzelmeket, és fel is mutatja a látvány csak a művész számára megmutatkozó belső szépségeit. A kiállításon Kiszei Margó és Bori Jenő zenélt. A tárlat február 19-ig megtekinthető az Artem Galériában. A folytatásban háttér, amelyben 2017-et értékeljük Göbös Péter járási vezető ügyésszel. Ez volt a Iradó kedveste itt a Ceglédi Városi Televízióban. Friss hírekkel legközelebb holnap este, akkor ismét várom önöket a képernyők elé. Köszönöm a figyelmet!